arcok méretei egyre áttekinthetetlenebb zűrzavarba sodorják a Budapesten tanulmányaikat végző bolgár egyetemisták egy részét. Igazából nem értik, mi történik körülöttük. Csak úgy tudnak értelmet adni neki, hogy a saját hitüket, indulataikat gondolják bele az eseményekbe. Gyűléseket szerveznek, együtt éreznek, elítélnek, kívül maradnak, belesodródnak. Közel egymás közti ellentétei során ők sem tudnak ellenállni a csábító fegyveres alkalomnak, amit az idegen város nyújt. Ez mit jelent? Mi ez? Szent István parkban, sisteregve ég, egy felgyújtott tank. Ez az, amikor... Majdnem intim történelmet játszanak el maguk között. A bolgárok, ugye? Csoportok verődnek össze. Minden átmenet nélkül vad vitába kezdenek. Idegenek vallanak egymásnak. Indulat és tébolyodott remény bugyog. Jegesen pontos érvelések, még pontosabb jóslatok. Igen, igen, és most figyelj, Siraki. Kujó, kés, vasdorong, akasztás. A legkisebb feltűnés nélkül belemoskodhat ilyenkor az amúgy is véres színfalak tablójába. Milyen Siraki? Kit akasztottak fel maguk? Senkit sem. Ez csak szöveg, szavak. Szavak, mert irodalom. Hogy mi? Igenis irodalom. Ott van az első oldalon. Leírtam, hogy mi a dolgom. Mi a dolga a krónikásé? A névtelen krónikásé. Aki kénytelen beszélni. Töredék a világ. Apró nyomozgatás, amit elkésve művelhetünk. És egy ilyen rendkívül réteges helyzetben a névtelen krónikás, ami ennek fájdalmas szerencsével magunkat tudhatjuk, in abstracto kénytelen beszélni akkor is, ha korán publikó beszél is fordítva. Pusztán mert akarjuk mondani, és ez nem megy másképp, csak ha elmondjuk. Как ты при нас, Болгария? И тут кладите нас доброинформирани. Just as us in Bulgaria. The youth here is uninformed. Разбира се. Малко знае колко болезни може бъде под диска. Информация. Да. Разбира се. Колко да по-малко знае, толкова болезни може бъде под диска. Да. It's, of course, it's understandable.
Of course, of course it's understandable. The youth, they know less. It's easier to oppress them. Hogy könnyebb őket elnyomni, már a fiatalokat. Yes, I know it because I'm Hungarian student. Yes. I studied to technical university, in technical university. Okay, it was an assembly at the technical university on the 24th, right? The day after the 24th. Oh, ott voltunk in the university? Yeah. Yes, we were all there. We already at the Times Square the day before, the night before. It was a big demonstration. It was a big crowd and everybody shouted. Nagy Imre in government. It was a big crowd. But we were honestly happy about what is happening now in Hungary. Try to slow down a little bit. Try to slow down a little bit. What? What I'm interested in was after this demonstration was the Stalin statue, right? This is all the 23rd, the night of the 23rd. Stalin statue, radio headquarters. Yes. Where did you go? Which place did you go to? We went to the Stalin statue. Radiola nem voltunk ott. We were not at the radio headquarters. You hear about what happened at the radio headquarters later. Did you hear about it? Yes. The people got shot there. Yes. Somebody knows. When did you hear about this? Yes. When did you hear about this? The day afterwards, the 24th, or the night? No, the next day. Next morning. 24th. Yes. Next morning. How far away is the Stalin statue from radio headquarters? How far away? Not too far. It's not so far. It's 2 kilometers. Yeah. Was there anybody that went to both places? Did any of you go to both places? Were you together then? Just we were there together.